Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Az első kérdés, mi az ő gondolata? A második kérdés, hogy érzi magát? A harmadik kérdés, mit fog tenni? Ez egy általános jóslás. Viszont én meg vagyok arról győződve, hogy ez neked szól. Hiszen nincsenek véletlenek, nem véletlenül nézed most meg ezt a felvételt. De ha van érdeklődés, és szeretnél egy személyes jóslást, ezt a három kérdőjeleset, vagy egy másikat, erre mindig megvan a lehetőség, és felveheted e-mailen keresztül velem a kapcsolatot. A díjam minden jóslásnál 4000 forint. Asztrológiával együtt 10 000. Én az indiai asztrológiával dolgozom. És most megnézzük azt, hogy mit üzennek a kártyák. Az első kérdés úgy hangzott, hogy mi az ő gondolata, mi foglalkoztatja őt, mi az ő terve. Itt látható ez az ördög. Hát nem szép kártya, mondhatom, de ez jelentheti vagy azt, hogy nála vannak most furcsa, negatív gondolatok, mint például, ó, ebből úgysem lesz semmi. Az is lehet, hogy van egy hamis személy az ő környezetében, aki becsapta őt, hazudozik, kifosztotta, és pontosan ez a helyzet foglalkoztatja őt. A második kérdés úgy hangzott, hogy milyenek az érzelmei. Itt benne van bizony egy szűkös helyzetben, lehet, hogy a hamis személy miatt. De ebből a helyzetből ő ki akar lépni. Sikerülni is fog, szerencséje lesz, hiszen megvan a bátorsága, és lelkesíti az, hogy felszabadul ezektől a negatív gondolatoktól, vagy a félelmektől, vagy ettől a hamis személytől, kilép ebből a helyzetből, szerencséje lesz, és akkor felszabadultnak érzi magát. Ami számára még fontos, a biztonság érzése. Biztonság az anyagiakat illetően, a munkát illetően, és a párkapcsolatot illetően is, hiszen itt a 4-es szám jelenti azt, hogy ő szeretne valamit kiépíteni, és fontosak az alapok. És a harmadik kérdés arról szól, hogyan közeledik hozzád. Hát jelenleg még nem, hiszen látható, hogy kimerült. Nincs ereje felállni, és ha nem tud felállni, akkor nem tud közeledni. Tehát neki még időre van szüksége, hogy kilépjen ebből a furcsa helyzetből. Miután ez megtörtént, akkor közeledni fog, hiszen a kardok azok jelzik a levegő elemét, az jelentheti a felszabadulás érzését is, és szimbolizálja a kommunikációt. Ez el fog tartani körülbelül úgy 4 hétig, de 4 héten belül ő majd fel fog állni, meg lesz az ereje, és beszámol arról, hogy mi foglalkoztatta őt. A következő kártya azt jelenti, hogy mi fűz össze benneteket. Itt láthatóak az érmék. Azok jelentik ugyan az anyagiakat vagy a munkát is, lehet, hogy van egy közös tevékenység, vagy ki akartok közösen építeni valamit. De amit az érmék még jelentenek, a belső értékek. Te értékes vagy számára, de nála nincs meg az önbizalom, összehasonlítja magát másokkal. Az is lehet, hogy úgy gondolja, hogy te valaki jobbat érdemelnél meg. Hiszen itt mellette megjelennek az érmék,
De ez nem az övé, hanem másoké. És ő úgy gondolja, mások sokkal értékesebbek, mások sokkal magasabbak, mint ő, és ő olyan bizonytalan, kicsinek érzi magát. De ott van mellette az ő arany érméje is, oda kellene figyelni rá, a kezébe kellene venni, és akkor tudni fogja, hogy ő is értékes, és megérdemel téged. Tehát erősítsd kicsit az önbizalmát. És ez volt a 3 kérdőjeles jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendel rám!